Na szevasztok srácok, üdvözlök minden kedves nézőt, én Flames vagyok, és a mai videóban szeretném mutatni, hogy milyen változások történtek így a csatorna körül. Kezdjük is. Az első változás nyilván a csatorna. Ugye ki lett cserélve a profilkép, illetve itt ki lett cserélve a linkek, mert megváltoztak. Ugyebár és más lett a csatornának a tagje, szóval megtaláljátok úgy, hogy youtube.com/kukac unflames, így, és akkor nem kell azt egy hosszú szöveget beírni, hanem így kiadja. A következő az a unflames.wordpress.com, hát a weboldalunk. Itt változott a domain, egy másik lett. Változott itt a banner, aki emlékszik a régire, esetleg a fölmentő weboldalra, amit nem mutattunk be régebben. Hát ezt most mutatom. De bent volt egyébként régebben a írásban, csak ugye más nincs. Ugye itt a főoldal, itt ilyen menü, YouTube meg Facebook. Van ilyen híreket tudunk kitenni, ilyen bejegyzéseket. Itt az van, hogy május 1-től más a csatorna neve, egy ilyen kis bemutatkozás, itt van minden oldalunk. Ez záskefem, ez a gomb, csak azt már beszették, az már megszűnt. Feletirathoz hírnévre, vagy hírlevélre, majd egy-két ilyen hirdetés, mint Mester MC, meg MyShow. Ilyenek, ez meg még egy régebbi projektem, felhagytam, mert érdekes. Aztán itt van még a rólunk, amiben kicsit már elavultan, de itt leírjuk, hogy mi a helyzet, és a legnézettebb videóink, 10 legnézettebb. Ez ilyen elsőnek, nem is verseny, event inkább, hogyha nem tudom, valami, nem tudom, ülünk valamilyen játékba, akkor itt lehet. Itt vannak ilyen letöltések föl. Itt olyan videók kerülnek föl például, amiket szerzőjog miatt letiltott a YouTube, vagy ilyesmi. Meg esetleges videók alatt, hogyha valamilyen link fel van tüntetve, akkor ide irányítunk titeket, és innen tudjátok letölteni. Szóval még vannak gyakran ismételt kérdések, hogyha lennének olyanok, csak komment alig jelkezik rá. Nem bánjuk, mert így alig lehet felbírni néha. Aztán a következő a Facebook. Ez egy másik oldal lett, mert ez az előző egy profil volt, ez most már egy oldal. Nem tudom, látjátok, ilyen menő banner lett csinálva, így néz ki. Itt így ilyen menő meg van csinálva a szöveg, itt ilyen Facebook logó intében repedve. Hivatalos face, ez a szám, ami itt van, az a hivatalos. 0 követő. Lájkoljátok a Facebook oldalunkat, mert itt is vannak dolgok. Ja. Igen, ezen az e-mail címen tudunk nekünk írni. Ide lehet küldeni mondjuk Minecraft pályát, hogyha úgy van. flamescontact@proton.me. Én angolul mondtam, akkor nem kukac, hanem de mindegy. Akkor itt a Facebook oldalunk. Hiszen van egy új Twitch. Hogyha esetleg streamelnék Twitchen, vagy ha majd lesz egy erősebb gépen és egyszerre két platformra streamelek, akkor itt is lesznek dolgok. twitch.tv/unflames. Ez itt lett egy ilyen jelenleg incsolás, nézz vissza később. Ilyen szöveg. Háttérben is kb. Ugyanez a kép van, nem, a borítókép. Aztán
lett egy Twitter, ezt még látjátok, ilyen régi. Itt is lett egy ilyen menő borítókép, felstócolva a Flames felirat, itt Twitter logo így, mint hogy be lenne törve. Itt a weboldalunk, fel lehet menni. Hát nincs semmi igazából, de ja. Aztán még itt van ilyen TikTok. Ez annyi, hogy át lett nevezve, még ide vett tévedjen. Hát nézzétek meg a legújabb videót, mert vágtam egy 1,5 óráig. Ez fönt van még Instagramon is, itt is nézzétek meg. Hát el is fejtettem Instagram. Itt, hát itt is csak a név meg a profil kép változott meg. Ja. Meg hát ide egy picit gyakrabban posztolunk. Például a KD csapat, mikor elérte a fél millió feliratkozót, akkor is volt poszt, meg ez is sikerült. Kövessétek meg, lájkoljátok minden oldalunkat. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Minden link ott lesz a leírásban, meg a... hát tényleg minden. Tetszett, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel. Ennyi. Hello!